A fulladásos megbetegedésekkel legtöbbször 8 éves kor előtt találkozunk. Szintén jelentős különbség, hogy gyerekeknek testükhöz képest relatíve nagyobb a fejük, nagyobb a nyelvük, valamint kisebb a szájuk meg az orruk is, és ez mind oda vezet, hogy gyakrabban fulladhatnak be. Teltház fogadta a Magyar Gyermekmentő Alapítvány munkatársait a Fehérló Közösségi Házban. Az alapítvány országszerte igyekszik minél többször megszervezni első segélynyújtó tanfolyamát, amely egyedülállónak mondható, hiszen csak a gyermekmentőktől lehet elsajátítani ingyenesen azt, mitől óvjuk gyermekeinket, és mit kell tenni vészhelyzet esetén. Több mint 10 éve foglalkozunk ezzel, hogy laikusokat oktassunk, és éppen abból kifolyólag, hogy ugye mi gyermekmentők látjuk azt, hogy a szülők, pedagógusok, óvónők, és még lehetne sorolni a többi laikust úgymond, hogy mit tesznek vészhelyzetben, vagy mit nem tesznek éppen, és éppen ebből kifolyólag tartjuk ezeket az oktatásokat, hogy minél jobban képezve legyen minden ember. Ez a tanfolyam azért is fontos, mert a megfelelő képzettséggel és odafigyeléssel a balesetek, betegségek 80%-a megelőzhető. Ráadásul a vészhelyzetek kezelésének legértékesebb, első 10-15 perce a laikus első segélynyújtó, azaz a saját kezünkben van. Ezért ennyire fontos, hogy felkészültek legyünk az ilyen helyzetekre. És 1, és 2, és 3, és 4, és 30, majd megszakítjuk két befújással a mellkasnyomásokat. A tanfolyam során nem csak elméleti, hanem gyakorlati oktatást is kaphattak a résztvevők. Beszélünk az aszmáról, a krupról, tehát a fulladás kategóriáról, a bőrcsőhalálról, a légúti idegentestről, mert nagyon sok esetben ugye sok gyermek félrenyel, és ez mondjuk a szülők hibája, mert olyan dolgokat adnak a kezükbe, vagy olyan dolgokat kaparintanak meg, amit nem szabadna. Beszélünk a balesetekről, a traumás dolgokról, az égésről, és ugye a legvégsőbb esetben pedig az újraélesztésről. Az elmúlt évek alatt közel 16 ezer embert oktattak a Magyar Gyermekmentő Alapítvány szakemberei. Tapasztalataik szerint azok az emberek, akik részt vettek ilyen tanfolyamon, tudják, mit kell csinálni vész esetén. Többnyire nyugodtan és helyesen tudják kezelni ezeket a szituációkat. A statisztikák szerint pedig ezzel közel 11 ezer gyermek életét menthették meg.